szia, hát de drága vagy. Itt hagyott a gazdi. Mindjárt jön a gazdi, hozza a ennivalót a üzletből. Igen. Addig én itt maradok veled, hogy ne legyél egyedül, jó? Beszélgetünk? Hát de drága vagy, meg kell zabbalni. Egyen meg. Én is bevásároltam, látod? Ezt te nem szereted, ez ilyen biomüzli, meg buláta. Na, megszagulod a szatyrot. Júj, de finom. Ott a husi. De az neked nem való. Biohusi, tudod, mert a ördögnóra is ezt teszi. Megvettem cica eledelt is. Nekem nincs cicám, csak most ez volt akcióban. Mindjárt megyek orvoshoz, igen, kontrollra. Hát biztos téged is visz a gazdi orvoshoz. Meg kell kapnod a szurit a doktorbácsitól. Muszáj, mert ha nem, akkor elvisznek a menhelyre. Bizony. Jön a sintér, azt hozza a elektromos botot. Igen, a drága vagy. Meg ha nem kapod meg a oltást, akkor meg fogsz dögleni. Igen. Kis kutyusod lesz. Igen. Most látom. Nálunk is lesz baba. Megcsináltattuk a horoszkópját is, hogy jó legyen neki a energiája. Igen. 8000 forint volt a baba horoszkóp. Van kutyus horoszkóp. Itt a újságban is van, várjál. Azt mondja, Beyoncé beterpesztett. Hát ez téged biztos nem érdekel. Na hova? Ja, te biztos mérleg vagy. Hát a kutyusok között nagyon sok a mérleg. Igen, na nézzük. Igyekezzen szót érteni a környezetében levőkkel, és a bolygók együttállása stimulálja a boldogságát. Egy mérleg kutyusnak ilyennek kell lenni, de hát látom, hogy te ilyen kis stimulálós vagy. Nekem is van horoszkópom, igen. Van rendes, meg kínai. A rendes azt írta, hogy ma is előre kell néznem, mint máskor. A kínai szerint nem. Hát én mindent elhiszek, mind a kettőt. Engem nem zavar. Tegnap láttam a Facebookon egy kutyust, aki tudott beszélni. Nagyon hasonlított, még ilyen kis masnia is volt. Hát biztos te is tudsz beszélni. Igen, na mondjál valamit a néninek szépen, na mondjál valamit. Bagalj meg! Wow!